Sündisznócska lovagol. Mackó bácsi alig törölte meg a száját a délebéd után, kifeküdt a napra egy kicsit szundítani. Már éppen lecsukódott a szem, amikor hallja, hogy két színege madár beszélget a feje fölött a bükkfaágon. Csin-csin-csin-csincsere! Mi az újság erre? Nincs erre, nincs erre, nincs erre! Ami van is, kicsit ér, kicsit ér, kicsit ér! Medvén lovagol a sündisznócska. Nosza úgy felugrott erre az újságra Mackó bácsi, mintha egy kaptár méhecske csípte volna meg. Hey, brumm, mordézom atta! Mit locsogsz, cinege húgom? Mindjárt hátra kötöm a sarkadat. Szörnyű a szél, míg el nem áll, Mackó bácsi. Hanem én nem érdek ám meg tőled. Sündisznócskától hallottam. Ő mondta, hogy medvén szokott lovagolni. Vele vessen számot. No, majd beszélek én a fejével. Csak várjatok vissza. Idehozom a rasportékát. Előttetek vallja majd be, hogy nem mondott igazat. Brum. Nagy dörmögve ballagott el Mackó bácsi az erdőtérre. Ott lakott a sündisznócska föld alatti kastélyában. Most éppen kint ült a küszöbön. A tüskéjét fésülgette egy nagy fenyőtobozzal, ahogy meglátta a medvét, már messziről hújjangatott elébe. Isten hozta, bátyám uram! Jaj, de örülök, hogy látom! Hogy mint szolgál, drága egészséged? No, csak hagyd el ezt az édes kis beszédet! Volna egy kis számadásom veled? Ráérünk még, Mackó bácsi, arra is. Tessék előbb falatozni valamit. Van egy kis béka, becsináltam, maradék egér, pecsenyi. Hiába pergeted úgy a nyelved, te szeleverdi! Azt mondd meg inkább, mióta szoktál te medvén lovagolni? Jaj, de tréfás kedve van uram bátyámnak. Hát már hogy lovagolnék én medvén, amikor azt se tudom, hogy mi az a lovaglás. Nagy kópé vagy te, öccse. Te mesélted a cinegének, hogy én rajtam szoktál lovagolni? Én? Azt se tudom, micsoda Isten teremtés az a cinege. Iszák azt, hogy eszik. Ne bomolj, lánchorta, mert mindjárt megrázom a fület. Hanem most rögtön jössz velem a cinegéhez, és a szemébe mondod, te nem mondtad, hogy medvén szoktál lovagolni. Megyek már, Mackó bácsi, megyek, ahová parancsolja, csak a fülemnek. Adjon békét. Elől baktatott a medve, mellette gurult a sündisznócska. Nem mert szólni szegényke egy mukkot sem. Csak a szeme villogott, hogy merre lehet elinalni. Egyszer csak kapta magát, lemaradt, begurult a bozótba. De a medve, hogy nem hallotta a csörtetést maga mögött, mindjárt visszafordult. Brum, hol bujkálsz már megint, te kis gomolyag? Jaj, Mackó bácsi, nem győzöm én már a menést. Vegyem fel egy kicsit a hátára. Hátamra? Hát még mit nem? De ha nem bír tovább jönni, akkor én maradok szégyenben a cinegék előtt. Ha nem bírod tovább, hát nem bánom. Gyere! Viszlek egy kicsit a hátamon. Most már így mentek tovább. Ahogy mendegélnek, egyszer csak megint megszólal a sündisznócska. Jaj, Mackó bácsi, ez így nem lesz jó. Így én innen legurulok, aztán kitörik a nyakam. Pedig kár lesz érte, mert csak ez az egy van. Engedje meg, hogy ide erősíthessem magam. Nem bánom, de csak szaporán hékás, mert várnak a cinegék. Az erdőben leszakajtott sündisznócska egy hosszú hajlékony ágat. Azt a medve szájába tette, mint ló szájába szokták az ablát. A két végét meg a kezébe vette, mint a kantárt. Így mentek egy darabig. Egyszer
egyszer csak megint gondolt egyet, sündisznócska. De sajnálom én magát, lelkem, Mackó bácsi, hogy úgy csípik a legyek. Mit szólna hozzá, ha elhajtogatnám őket egy magyarófa vesszővel? Az jó lenne, azt nagyon jól tennéd, öcsikém. Sündisznócskának se kellett több biztatás. Letört egy mogyorófa suhogót, és olyanokat húzott vele az urabátyja fületövére, hogy az csak úgy sajgott. Hajna, bajcsém, itt van vagyunk már. Na, híres cinegék, merre vagytok? Most várjuk el, ki mondott igazat. Nini, itt jön sündisznócska medveháton. Hogyan oda lovat, sündisznócska? Medve lónak párja nincs. Tihő, medve koma, sündisznócska hátas lovat. Szegény rászedett mackókoma, lehajította sündisznócskát a hátáról, és nagy szégyenletében úgy bebújt a barlangjába, hogy tavaszig hír se jött felőle. Sündisznócskának pedig soha életében nem esett még olyan jól a béka becsinált, meg az egér pecsenye, mint akkor.